kijátszani, eljátszani. Hát van még valami bátor jelentkező gyerkőt. Elokítottam. Na, idejössz hozzám. Anyával, anyanézik. Gyere, szavarodj ide. Nem lesz nehéz a kérdés. Nem harapok, nem bántok. És most kicsit gyakorlatokban volt még az a munkálót szerencsel, mert tényleg kifelejtettük a ivóleveket itt a srácokban, és szombatra már egy gyalogatós jégkocó volt belőle, most ez teljesen jó melegről lett kivolt dolgot, hogy ilyen pincegileg lehet, így nyugodtan lehet fogyasztani. Na? Nem? Ha én megyek oda hozzá? Lehet, hogy akkor utánuk megyek. Akkor nem szólsz te, ha ide jövök? Ja. Járhatunk egy kicsit. Nem? Adhatok egy üdítőt? Nem. Akkor odadom anyának, hogy majd később megisztátok. Jó kis fielés. Tudom, hogy ijesztő vagyok, de nem gondoltam, hogy ennyire.